Hello, sziasztok, Tripla vagyok, és most egy tutorial videót szeretnék készíteni, hogy mégpedig, hogy hogyan lehet letölteni a FIFA 16-ot nem kompatibilis telefonokra. Nos, ez csak Androidon működik, nem tudom, hogy más fajta féle telefonokon működik, hát kezdjük is el. Oké, na szóval először is győződjünk meg arról, hogy nem kompatibilis a telefonunk ezzel a játékkal. Beírjuk, és itt rámegyünk az alkalmazások és FIFA 16. Jó, lejáruház. És ahogy írja, az eszköz nem kompatibilis ezzel a verzióval. Oké, na szóval ezek után mit kell tenni? Kell nekünk egy alkalmazás, Ash File Explorer. Ez ingyenes, pár megabyte, töltsétek le, mert ez szükséges lesz ehhez a folyamathoz, és még anélkül is lehet sok mindenre használni. Nagyon hasznos kis alkalmazás. Én már letöltöttem. Oké. Na szóval, ezek után mit kell tenni? Beírjátok eztet, hogy playmob.org. Itten másfajta játékokat is le lehet tölteni, ingyenesen, amik fizetősök. Rengeteg játék van, meg alkalmazások is. Oké. Rámentek erre a keresőre, csak töltsön be az oldal, és beírjátok azt, hogy FIFA. Kikeresitek eztet. Oké. És mint itt látjátok, vannak is képek róla. Leírás, meg minden ilyen. Oké. Download. Na szóval. Itten mit is kell tenni? Na. Van egy ilyen, a legutolsó, hogy Android 4.0 vagy nagyobb verzió V3.0.11 akármi, 30,3 megabajtos, ezt töltsük le. Oké. Új fájl létrehozása, nos ez nekem már megvan, de mindegy. Oké. Ez a folyamat után a következőt kell tenni, ez már kicsivel nagyobb. Android 4.0 vagy nagyobb játék Cage, nem tudom, hogy kiejteni, V3, ezt az 1,31 GB-ost is letölteni. Nos, ez nekem már megvan, ezt nem kell nekem. Ki azonnal le is tölti. Hops. Oké. Na szóval. Várunk egy kicsit. Jó, és le is töltötte. Csomagtelepítő. Beállítások. Telepítés blokkolva azt írja, és ilyenkor ezt kell tenni. Ismeretlen források, alkalmazás telepítésének engedélyezése a Play Store szolgáltatástól különböző forrásból. Oké, kipipáljátok. És tovább, és telepíti is. Oké.
Ez eltarthat egy pár pillanatig. Oké, na szóval, itt van egy olyan, hogy megnyitás, és hogy kész. Ne menjetek a megnyitásra, mert elrontaná ezt az egész folyamatot. Tehát nem kell rájöjjön a játék arra, hogy ez nem kompatibilis rendszerrel van. Kész. Oké. Itt is van. Nos, még nem áll készen, mivel ez 30 megabyte, és szerintem ti is gondoljátok, hogy az nem a játék, az a menü egyébként. Vagyis csak annyit foglalhat a menü kb. Oké. Tehát az, amit letöltöttük, az 1,31 gigabájtos cuccot megkeressük. Ide. Downloads. És jó, ezt megkeresitek. Útvonal kiválasztása, Android, OBB, és ide kicsomagoljátok, vagy nem is tudom, hogy mondjam. Ez el fog tartani egy pár pillanatig, jó, egy percig körülbelül. Hát ez a ti telefonotoktól vagy tabletetektől függ, hogy mennyi ideig fog tartani. Egyébként mivel jó grafikája van a játéknak, erősebb telefon kell, vagy tablet. Nem működik mindegyiken. Oké, hát nem is tudom, mit mondjak. Várunk addig is. Jó. Meg is van. Pillanatokon belül. Kész. És akkor ezek után már megy is a FIFA 16-unk. Nagyon menők vagyunk. Ki is húzhatjuk a asztalra, hogy mi ez. És el is indítjuk. Oké. Várunk, még betölt. Ez elsőre el fog tartani egy pár pillanatig. Oké, be is töltött. Intro. Oké. Megadjuk az életévünket. Majd, hogy hány évesek vagyunk. Oké. Connect. Csatlakozik az EA szerverekhez. És ezt kiadja. Na szóval, start. Elkezdjük. Nos, itt bedob egy. Válasz ki a kedvenc csapatodat. Vagy hogy mégnek szurkolsz, akárhogy. Jó. Meg is van. Next. Lehet nem látszik a felirat miatt, de ott van. Jó. És bedob minket egy gyakorló meccsre. Egy eléggé OP csapattal kezdünk. Hát jó. Ezt le is játszom. Kis gameplayt. Bocsánat, hogyha recseg, nem tudok mit kezdeni ezzel. Loadingol. Tölt. Igen, meccsekhez eléggé sokat kell várni, hogy betöltsön, nem tudom miért. Meg is értem.
Oké. Be is dobja ezt a vagány kis intro-szerűséget, bemutatja a csapatot, a pályát, és hogy kezdhetjük is. Ezzel irányítunk, és ez a kickoff, ezzel passzolunk. Kezdjük el. De én nem így fogom kezdeni a játékot, mivel nekem kell pár beállítás. Oké. Itt van egy pár beállítás, amit lehet használni. Oké. Control. Van egy elég vagány cuccos. Lehet használni kontrollert. Kinek van, az használja, tegye meg. Jó. Beállítottam, hogy legyenek skill move-ok, vagy cselek, kinek hogy tetszik. És oké, itt vagyunk Neymar, Fabregasszal, bocsánat. És most van Neymarral is. Rárugjuk, megfogja kapus. Hát igen, nem kompatibilis telefonokon egy kicsit laggol. Nem is csodálom. Így, hogy le van terítve, vagy rakva a telefonon, nem túl könnyű irányítani. Na, nem, ez hülye. Végre. Oké. Jó. Kipattanót. Új dolgok is vannak ebben a FIFA 15 New Seasonhöz képest, például gólörömök, van hánycsillagos cselezés, mondjuk eddig is volt a New Seasonban, és csak nem működött. Tehát még a kapus is megcsinálhatott egy olyan cselt, amit hogy a csodába tudott. De ez most már nem úgy van. Hú, szép kis gól. Fabregas külsővel. Oké. Jó. Meg is verjük szegény csapatocskát. Di Maria. És becsavarjuk. Szép. Gyenge rugás volt. Nem baj. Les. Jó. Egyébként hiányolok egy dolgot a játékból, mégpedig a játékos radart. Én nem kaptam meg, hogy hol lehet beállítani, hogy legyen, és szerintem nincs is. Ami eléggé szomorú. Na. Nem igaz. Nem igaz. Nem baj. Oké, szöglet. Ez is szép volt. Ramos gól. Jó. És ez volt az edzőmeccs. 5-1-re nyertünk. 4 gólt adtunk. Fél időtől kezdte 1-1-re. Oké. Jó. És ki kell dobja nekünk a kezdőcsapatunkat, amikből el kell indulni. Oké. Jó.
Most meg is nézzük a kezdőcsapatunkat, hogy is néz ez ki. My Club egyébként van online módja is ennek, vagyis játszhatunk mások ellen. Én sokat játszottam ezzel, és elég jó. Hát ezzel a csapattal kezdtünk. Nagyon OP. Oké, na szóval hát ennyi is lett volna ez a videó. Remélem segítettem nektek ezt a gondot leküzdeni. Hát ja, a Ripkla voltam, sziasztok!